és az, itt az akváriumban levő halakról készült blokkok, a blokkot azt ajánlanám. Laci Zoltán, a Városi Bélyeggyűjtőkör elnöke mutatja a Sziget utcában a gyerekeknek az egyik érdekes válogatást, mely része az iskolában berendezett kiállításnak. A halak mellett madarakat, magyar és külföldi meséket bemutató bélyegek is kerültek a vándorkiállítás anyagába. A tematikus gyűjtők nagyon jól állították össze a kiállítás anyagát, éppen ennek az általános iskolai korosztálynak megfelelő tartalommal. A gyerekek egy tanóra keretében is hallhattak történeteket a bélyegekről, sokan találtak kedvencet is maguknak. Ezek a mesések, a mesebélyegek voltak a kedvenceim. Nagyon szeretem a bélyegeket, de nekem leginkább a madarak tetszettek. A székesfehérvári bélyeggyűjtőkör tabló kiállításának nem a Sziget utcai iskola az első állomása. A különleges, kifejezetten a fiatal korosztály számára válogatott bélyegeket időről időre igyekeznek minél több intézménybe elvinni. A csütörtöki rendhagyó tanórán a körzet önkormányzati képviselője is az összeállított gyűjteményt méltatta. A bélyeg valahogy tanítja a gyerekeket, tanítja az embereket. Túl azon, hogy gyűjtés egy szenvedély, valahol tanulnak is belőle a gyerekek, és itt lehetőség van arra is a bélyeggyűjtőkör szakemberei, hogy eljönnek esetleg egy tanórát, hogyha rászánnak a tanárok, a gyerekeknek elmondják a történetét, a bélyeggyűjtés lényegét, és ezzel is remélem, hogy megszerettetik nagyon sok gyerekkel. Az áprilisig megtekinthető tabló kiállítás Ott jártunkkor úgy tűnt elérte célját. A filatélia szenvedélyét sikerült átadni az alsósoknak, sokan kaptak kedvet a bélyeggyűjtéshez. Egy csomót megtudhatsz belőlük, meg nagyon szépek is. Meg ugye van, amelyik történelmi, és abból például sokat tudsz megtudni. Meg magában nagyon szépek szerintem. Meg élményeket is tud magában. Nagyon szépek, például ilyen több meséket is meg tudsz ismerni, vagy állatokat, ha gyűjtesz bélyegeket. Meg tudod, hogy régen mivel fizettek, a levelet adtak fel. A székesfehérvári Városi Bélyeggyűjtőkör áprilisig 3 hetente cseréli majd a kiállítását, hogy aztán tavasszal egy újabb fehérvári oktatási intézménybe vigyék a tablókat. Aki pedig kedvet kapott a bélyeggyűjtéshez, szerdánként minden páros héten a Vokéban csatlakozhat a fehérvári szervezethez.